A legkritikusabb 5 nap előtt állunk. Holnap a paksi erőmű már egyáltalán nem fog termelni, és a legforróbb 40 fokos napok következnek. Óriási terhelésnek lesz kitéve a villamos energiarendszerünk, a közszolgáltatásaink és persze mi magunk is. Kérek mindenkit, hogy hétfőtől még jobban figyeljünk egymásra, különösen a gyermekekre, idősekre, betegekre és az egyedül élőkre. És kérem, hogy holnaptól még tudatosabban bánjunk a villamos energiával, a már ismert 17 és 22 óra közötti, és különösen a 18 és 21 óra közötti időszakban.